Sokat vitatott kérdés, amelyről mégsem esik szó elégszer. Káros-e a szolárium használata vagy sem? A bőrgyógyászok évek óta kongatják a vészharangot, hogy a szoláriumokat észszerűtlenül használók súlyos veszélynek teszik ki magukat. Adásunkban bemutatunk Önöknek egy olyan folyamatot, amellyel a kívánt barna bőr elérése teljesen biztonságos. Az UV-mentes barnulás az a folyamat, amikor a káros UV-sugarak nélkül, tehát azokat kikerülve gyönyörű szép barnára le tudunk barnulni. Saját érintettségem miatt kerültem kapcsolatban ezzel az eljárással. Körülbelül 6-8 éve nem járhatok szoláriumban, nem mehetek napra, viszont én is szerettem volna szép barna lenni, mert a barnaság azért hozzátartozik szerintem a szépséghez és az ápoltsághoz, és ezért a Magyarországon lévő összes lehetőséget kipróbáltam ezzel kapcsolatban. Sajnos nem találtam olyat, ami nekem megfelelt volna, ezért döntöttünk amellett, hogy meghonosítjuk ezt a technológiát Magyarországon. Napjainkban már bizonyított tény, hogy a szolárium káros hatással van a bőrre. Az UV-mentes barnulás nagyon-nagyon egészséges folyamat. Ez a bőr felső rétegében lévő aminosavakkal lép kölcsönhatásban, nem hatol a bőr mélyebb rétegeiben lévő melanin sejtekre. A folyamatnak az a lényege, hogy egy szórópisztoly segítségével barnító oldatot permetezünk a testre, ami pár óra alatt gyönyörűen bebarnul. Ennek az oldatnak az alapja a cukornád kivonat, de ezen kívül tartalmaz még nagyon sok fontos ápolóanyagokat, aloe verát, vitaminokat, koffeint, rezet, bőrfeszesítés, bőrfiatalság megőrző anyagokat. Ennek az oldatnak Amerikában már nagyon nagy hagyománya van, ott már nagyon régen rájöttek arra, hogy káros UV-sugarakkal csak áthatunk a bőrnek, azért, mert a bőr mélyebb rétegeiben behatolnak, és ott káros folyamatokat indíthatnak el, és öregíthetik a bőrt is. Még ezzel a folyamattal a bőr felső 25%-ában alakul ki ez a barna szín, ami teljesen ártalmatlan. Egyáltalán nincs káros hatása, ezt az anyagnak a barnító hatását úgy fedezték fel Amerikában, hogy cukorbeteg gyerekeket gyógyítottak olyan gyógyszerekkel, aminek az alapja a DHA volt, ez a cukornád kivonat, és a kezelőorvosuk észrevette, hogy mikor a gyerekek köhögtek, cseppek landoltak a kezükön, és bebarnultak azok a pöttyök. És kipróbálta a bőrén is, és 1960 óta vannak már publikációk a barnító hatásról, akkor még nem kimondottan bőrbarnításra használták, de azóta folyamatosan fejlesztik. Az első lépés a bőrradírozás. Ez azért nagyon fontos, mert a felső elhalt hámsejteket el kell távolítani, hogy a barnító oldalt a friss, új bőrréteggel érintkezzen. Utána következik a bőr pH értékének a beállítása, ezt egy speciális folyadékkal végezzük, bepermetezzük a testet ezzel a folyadékkal, és utána pedig egy nedves törlőkendő segítségével belejuttatjuk a bőr mélyebb rétegeibe, tehát bele kell dörzsölni a bőrben. Utána egy védőkrémet kap a vendégünk a tenyerére és a körmökre, hogy ott ne induljon el ez a folyamat. És utána kezdődik a bőr permetezése. Ez a kezelés pár percet vesz igénybe, de azt szoktuk mondani a szalonoknak, hogy azzal együtt, hogy ők elmondják a vendégüknek, hogy mi is fog történni, körülbelül 10-15 percet vesz ez igénybe. Az ország közel 100 szalonjában vagyunk már jelen. Ez azt jelenti, hogy vegyesen vidék, Budapest, nagyvárosok, kisebb városok, nagyon-nagyon sok helyen megtalálható már szalonokban. Kétféle oldatunk van, az egyik organikus, alkoholmentes, ez azért nagyon közkedvelt, mert a kimondottan nagyon száraz bőrű vendégek bőrére alkalmas. A másik oldat, ez abban különbözik az organikustól, hogy nem tartalmaz alkoholt, az alkohol a száradást segíti elő. Háromféle színárnyalat van, bőrszíntől függően, a legvilágosabb bőrű vendégeknek a legvilágosabb árnyalatot szoktuk ajánlani, a közép-normál bőrű vendégeknek pedig a középárnyalatot, akik igazán sötét színt szeretnének elérni, itt gondolok inkább a kreobőrűekre, nekik a legsötétebb árnyalatot ajánljuk. 7-10 napig tart ez a barnaság. Nagyon fontos, hogy a kezelés után 8 óra hosszáig ne zuhanyozzunk, ne érje víz a bőrünket, és a kezelést követő 16 órában alakul ki a végleges bőrszín, tehát még zuhanyzás után is barnul egy picit. Fontos, hogy megfelelő
utókezelő termékeket használjunk, ez alatt tusfürdőt értek, testtápolót és különböző hidratáló anyagokat. Ezek kimondottan az UV-mentes barnuláshoz lettek kifejlesztve, a tusfürdő nem tartalmaz szappant, ami károsíthatja a barna színt, az utókezelő testtápolóban van egy pici DHA, amivel meghosszabbíthatjuk ezt a barna bőrszínt. Ez egy nagyon új technológia, de rövid időn belül nagyon népszerűvé vált már Magyarországon, és egyre többen veszik igénybe az UV-mentes barnulást, mert nem károsítja és nem öregíti a bőrt. Kolléganőimmel nagyon sokat szoktunk erről beszélgetni, és az ő tapasztalatuk az, hogy pár hónapja, amikor elkezdtük ezeknek a termékeknek a megismertetését, akkor nekik még nagyon sok energiát kellett abba fektetni, hogy elmagyarázzák az embereknek, hogy tulajdonképpen miről is van szó, miért is jó ez, és nagy örömmel újságolták, hogy ma már nem kell ilyen részletekbe menően megismertetni a terméket, mert már nagyon sokan ismerik, és köztudott, hogy milyen jótékony és eredményes hatású. Ezeket a termékeket tulajdonképpen mindenkinek ajánljuk, különös tekintettel az érzékeny bőrű vendégeknek is, napallergiásoknak, anyajegyes vendégeknek, májfolttal rendelkező vendégeknek, tehát tulajdonképpen mindenféle bőrtípusra és bőrre ajánljuk. Az oldat, amivel dolgozunk, Amerikában 2008-ban és 2009-ben is elnyelte az év oldata címet, és ez Amerikában már nagyon nagy múltra tekint vissza. A szoláriumok kb. 80%-ában megtalálható ez a barnulási módszer. Mi is tapasztalatból tudjuk, hogy találkoztunk olyan szolárium tulajdonosokkal, akik először megijedtek, hogy ez neki konkurenciát jelenthet, és utána belátták ők is, hogy nem konkurencia, sőt olyan vendégeket vonzanak be a szalonjukba, akik eddig nem mentek, mert nem szerettek volna szoláriumozni.